Melyik jöttök volt az, amelyik kitalálta a reggelt? Jézusom! Szép jó reggelt mindenkinek, szevasztok, sziasztok srácok, hello, hello, frissen, üdén, na jó, az én rohadtul, de nem. Szép jó reggelt srácok, kellemes szombat reggelt. Csókolom mindenkit is, remélem jól vagytok, remélem minden oké. Még egy kis gölgés van, de annyira nem vészes. Viszont olyan szinten szétmegy a fejem, hogy az szörnyű. Durván reggel van, gyerekek. Kell mondani, hogy durván reggel van. Ja, meg még itt össze kellett költögetnem a gépeket, mert még a múltkor így csak a PlayStation ment, aztán most már a másik gépen is kellett mókolni. Hogy vagytok? Remélem sokat pihentetek tegnapról mára, hogy hétvégén nincs semmi dolgotok, csak pihenni. Nem tudom, én kicsit ilyen... olyan érzésem van, mint hogyha most lenne az ősz. És készülnénk belemenni a télbe. Nem tudom, miért van ez az érzés, de... Hát na, volt már rosszabb is. Maradjunk annyiban. Én is sokat aludtam magamhoz képest, és nem érzem, hogy sokat aludtam volna. Konkrétan így úgy keltem fel, hogy mint ahogy csak 1 órát aludtam volna. Szerintem. Lokit néztél? Még mindig szemezek vele. Még azóta se tudtam elkezdeni, ahogy a Mandaloriannak a második évadát se, meg a Boba Fettet se tudtam elkezdeni. Vannak itt dolgok, amiket valamikor pótolni kellene, de hát most, amikor jobban vagyok, inkább streamelek, mint hogy sorozatokat nézek, mert nagyon el vagyok maradva, és ja. Most például ezen agyaltam, hogy kell csinálni a mai napot, mert azért tehát, kéne egy kis többfajta gémet is nyomni, mint csak a Horizon, de aztán rájöttem, hogy annyira még nem vagyok toppon egészségben. Szóval én nekem elég lesz most csak egy dologra figyeljek, emiatt elnézést kérek mindenkitől, és lehet, hogy most unalmas és monoton és sablon lesz, de most nem tudom azt garantálni, hogy így szombat-vasárnap nyomjuk ezt a mindent bele gémeket. Szóval, ja. A stream keretein belül megnézem, ja. Köpet is kéne nyomni amúgy, de most nincs hozzá lelki erő most jelenleg konkrétan. Szevasz Olaf. Jó reggelt mindenkinek. A WandaVision az nem rossz, ja. Én is, még akkor néztem meg, szerintem akkor kijött frissen. Majd a májusban érkező Stranger Things-re leszek kíváncsi. Imádom a clickbait-es címeket, amikor írták, hogy elkasszálták a Stranger Things-et, és másik egy 5. évad lesz. Mondom, az elkasszálták, az nálam nem azt jelenti, de mindegy. Szóval májusban jön 4 rész, és aztán júniusban vagy júliusban jön a maradék 4 rész talán abból, 4. évadból, és utána megjön az 5. és az a záró. Tehát ezt mindenki tudta, mert a srácok azért egy idő után már felnőnek, sőt már most azért nem kis cuki 13-14 évesek. Gyorsan elrepült az idő. Na, azt meg nem tudtam megnézni, az eufóriát. Ja. Szia Kristóf, hello. Azt se láttam még amúgy. Mondták, hogy nagyon jó. Meg a Pókicának a csaja az nagyon nagyot alakít benne, de nem láttam. A Harry Potterben sem volt ezzel gond. De ott azzal volt baj, amikor megpróbálták őket 20 évvel későbbre
skippeltetni és megöregíteni őket. Ott azzal volt a gond, azt nem kellett volna. Ez kicsit ilyen too much volt. Hát igen, az elég gáz volt. Maradjunk annyiban. Az ilyen felejthetős, aha. Akkor az olyan, mint a Matrix 4, mi? Az se történt meg. Azt nézzük. Sok ilyen van, ami meg se történt. Jó, én értem. Én is. Bárcsak a streamen is így lenne, nem? Hogy csinálok ilyen nagyon béna streameket, és ez meg se történt, srácok. Letörlöm a vodot. Nem láttatok semmit. Jézusom, olyan kis séró van már. Durván nagy a hajam. Én egy fodrász. Úgy komolyan. Szia Máté, jó reggel. Matrix 4 csak egy hiba a Matrixban, az egy durva hiba a Matrixban. Hú, na, hát figyú. Mint mondtam, a tegnap amúgy kifáradtam elég rendesen. Rájöttem, amikor így ilyen göthös vagyok, ez olyan, mint hogyha 60 éves lennék, vagy 70, legyen 70, mint a 70 éves lennék. Hogy megvan a kezdeti lendület, nyomod neki, a király, utána elkezdesz benne elfáradni, és amikor végzel, olyan hótfáradt leszel. Tegnap este gyerekek már, mint előttem a streamet, már minden bajom volt. Tehát tényleg kiesett a kezembe a telefon, tehát így ki akartam adni egy papír zsebkendőt, és kivettem 30-at, és leesett a földre. Tehát ilyen, tök béna voltam. És mondom, mi van? És annyira fáradt voltam, mint Wall-E, pont a múltkor néztem a Wall-E-t is, ő is amikor reggel fölkel, és ilyen full kóma. Ugyanez volt velem is. Azt se tudtam, mi van. Hát ez már a vége egy gyengülés jelei, pontosan. Na, mit szólnátok, hogyha folytatnánk ezt a csodát? Mert nem szeretném nagyon túlhúzni azt a bizonyos időt. Kis technikai problémák amúgy merültek föl, és én nem tudom, hogy ez miért lehet. Majd ha lesz erőm, akkor majd rájövök. Ha netán valaki tudja és ért hozzá, akkor szóljon. Hogy az Elgatónak tudjátok, van ez a külön megjelenítője, ahol én látom a PlayStation-t. Amit ti látok OBS-be, az egy kiküldött kép. És a kiküldött kép sokkal gyorsabb, fluidabb, tisztább, mint amit én látok kép. Az enyém dropposabb. És nem tudtam rájönni, hogy ez miért lehet. Tehát tényleg azt látom, hogy amikor vissza a kamerát, balra-jobbra, az OBS meg ti tök szépen látjátok, visszanéztem a vodot is, nagyon szép. Nálam az Elgatónak a megjelenítőjén meg néha olyan, mint a 30-40 FPS-em lenne, és eléggé zavaró, és nem tudtam rájönni. Hogyha leviszem kis képernyőre, akkor ez a hiba, ez eltűnik, ez nem lesz utána, és nem tudtam rájönni, hogy mi lett a probléma forrása. De hát kapja be. Na mindegy, mindent az élvezetért, hogy nektek jó legyen, szóval... Preview. Na, tudom. Ez a megjelenítője, szóval 1080, 60 FPS. Tegnap izgalmas résznél hagytam abba, amúgy igen. Tehát alapjáraton izgalmas résznél hagytuk abba a Horizon tegnap. Szóval folytassuk, srácok, a Forbidden West-et. Jöjjetek hátra, élvezzétek a streamet, nem tudom meddig vagyok. Nem terveztem sehova menni. Most amúgy gyógyulgatok. Szóval a terv az, hogy itt vagyok veletek. Beszélgetünk közben. Aztán majd látjuk. Úgyhogy nem akartam többfajta gémet most nyomni, mert így is tehát ennyifele figyelni nem tudok. Most gondolok arra, hogy mondjuk egy reggeli PUBG-t nyomok, vagy esefezünk, és ez mind-mind belőlem kivesz most nagyon sokat. És inkább úgy voltam vele, inkább csak Horizon. Fókuszáljunk rá, jó? Ja. Azért mondom, mert így is
Nem egyszerű a Horizon, az irányítás miatt sem, mert azért láttátok, hogy még csak az elején vagyunk, a tutoriát csináltuk meg, de már most mennyi kihívás van benne. meg az irányítás, hát annyi mindent kell benne csinálni. Hogy áll a joystick amúgy? Azt mondja, hogy mindegy, most tölti. Így is hagyom. Na, nyomassuk srácok, Horizon Forbidden West. Csapassuk. És jó reggelt mindenkinek. Hány órán van eddig a játékban? 4 órát tettünk tegnap a gamebe. Szia Balázs, szia Polar B. Szevasz Máté neked is. Demenci. Látom tegnap páran csináltak a klippeket, amit nagyon szépen köszönök, és most is továbbra is ez áll fent, hogyha úgy van, nyugodtan klippelgessetek. Jó is az, hasznos is az. Még folytassuk ezt a csodálatot. És van egy nyereményjátékunk, hát nem nyereményjáték, de felkérhető a játék, olvassátok el a leírás. Hol az órám? Baszki. Jézus. Na. Láncmarásnál hagytuk abba. Oké. Gumicukor nekem is jöhet. Fejlesztjük az íjunkat első körben. Why don't you bring that phony ass of yours over here and say that again? Oh. Na ez tetszik. Ez tetszik. Oké. Ez jó. Újult a rendszer. Fasza. Ruhafejlesztés. De király már. Sokkolás, sav, közelharc. Bombatáska. Több szlotos. Fűzetes erszény. Király. Na mit mondtam nektek? Mit mondtam nektek? Kell a sok útolás, ugye? Mert akkor ezzel tudod fejleszteni a cuccokat. Az igen. És egy üres tekercs elérhető benne. Így már értem, hogy hogyan lesz plusz slot benne. Jó. De mi ez a feladat elvetése? Micsoda? Ezt most értem. Olyan mission keres, ami ad hozzá fejlesztési nyersanyagot? Got somewhere to be. Sorry. I am most certainly so. Watch as I walk in a straight Words for him. Tinkering with one hammer isn't gonna kill you.
unless Olin Okay. and his cronies hear. Jó. Now leave me be. Bibi. About the other day, I know you and him don't get on. Nora, I see. Why? Hammer me senseless. Tehát lista. Fegyverek is melyikhez érhető el? Ha, itt ehhez érhető el. Itt tekercs. Oké. Jó, most ezt is tudom legalább, hogy kell Should be belepattintani. useful. Now I just need to get buddies moving. Jézusom. Me, a bad time. Luka, Peti. Szevasz Petikém, szia. Jó reggel. Még kicsit azért fáradtan, göthösen vagyok, de köszi kérdésed, minden oké. 4 órát toltunk eddig tegnap a Forbidden Westbe, ma pedig folytatjuk, nincs megállás. Farmolunk, minden mellékmissziót megcsinálunk. Célom az, hogy kiplatinázzam. The way to Barren Light is lenne. clear. Get moving. You're not errant vanguards. Remélem ti is élvezitek I a will streamet, move only when itt the lesztek captain velem says. Cleared out all the nap további bristlebacks, részében is, which I have. ha csak Captain's orders. lurkolva. So they're okay. Banged up, but breathing. And waiting up ahead for you. Well, Kajaszület az I shall biztos not lesz, be mert moving már anywhere most until soha the PS whistle vagyok has amúgy. sounded. If it is not safe for them, then it is not safe for me. Fine. I'll make sure the whistle gets blown, and then I'll be back. Hear that? We're not leaving yet. Unpack the cart! No. I'll be right back. Don't get comfortable. As if that were possible here. Mi lesz az ebéd? Hát valami jót rendelek. Petra mentioned Olvind is supposed to be in charge around here. Guess I should talk to him to get the whistle blown. Szorgalmas Vuadis. Segítsek? Ja. Na. Jó a kép, jó a hang amúgy. Hogy feljebb vegyem? Szóljatok. Watch yourself now. We are on the same side now. The bristlebacks threaten. Chat. Do you want, Olvund? Some kind Okay. of payment? My dear magistrate, you Amúgy think I néztem, can hogy be nem is bought? esik szét a kép. If you want that Belenéztem whistle tegnapi blown, all you have to do is boltba. have your soldiers remove the Eléggé jó. bristlebacks. Még a kinti and részek. sign the Jó, persze concession azért nem decree. kristálytiszta, amikor mozog, de What other choice do you have? jól néz ki. Hát egy-két év múlva, Ricsi, szerintem Savior, igen. what auspicious timing. Might we discuss a matter of importance to the Sundom? We might. Later. Very well. I shall be waiting. So, the savior herself. Walloper of Derval, gutter of youth. Maybe. I've heard many tales of your beauty and heroics, my Ajaj, first ajaj. Hát te is Olvin kezdted? Freeholder, at your service. Szabad birtokos? So, what could have dragged you away from the fine silks and wine of Meridian to this smudge of a settlement? Your saviorly attention must be needed elsewhere. I'm here for the No, embassy. élőjében a részben mindenki meg akarja By környékezni. the forge. Vagyis nem csak azt. Ah. Greater gears for greater matters. Guess that means you'll be moving on. Once I've dealt with any problems around here that need my saviorly attention. Ah, the bristlebacks, of course. Got to get rid of them if you want that embassy to take Kapósra place. kislány. Vicci. Well, best get to it, hey? And off you go. Not so fast. Azt mondom, hogy te is a cerkák. Vagy a cerkád. Te is a cerkád. You don't seem to have a high opinion of the magistrate? Well, Még I reggel van. refuse to play nice to some fancy-robed parchment pusher when my fellow laborers are being bullied, intimidated, and taken advantage of. How noble of you. Noble, ha! Born with a hammer in hand I was. Ja, tényleg Nobody Johnny, handed látod, me rád is anything or gondoltak, mert dropped van benne opportunity magyar into my felirat, lap. azért így élvezhetőbb a játék, nem? Everything I've achieved, I've done on my own. And where is Meg this hammer olvasható is a now? szöveg, szóval The ennél nagyobb nem tudtam burden megtenni. of leadership sajnos. forced me to set it aside. The Caucher risk nothing, while demanding that good Osram gamble with their lives out there. Someone had to step up and say no more. Fújd meg a sípot, ajaj. Hát.
You ordered the work stoppage? Indeed I did. We're laborers, not soldiers. Miatta lett magyarosítva. Until the Caucher clean up their mess and give us the fair deal we deserve, I'm not risking Oseram lives. Fair deal? You mean your concession decree? It's not my decree. It's on behalf of all the good Oseram laborers of this land who do all the back-breaking work, while only the Caucher reap the rewards. All we're asking for is the ability to share in this prosperity for a land worked by the people, for the people. Right. And just how much would be your share? Only an amount appropriate to my contributions to this community, of course. Ó. Önfeláldozó. I cleared out all the bristlebacks. Oh, you did? Now that you've recovered from your shock, time to blow the whistle. Oh, there, not so fast. I'll have to send someone out to confirm the kills. Make sure the valley is safe again. Megoldom én azt. Shouldn't take more than a day or two. No. You blow the whistle now. These are innocent Oseram lives we're talking about here. Surely the delay... Either you do it now, or I will. Ah, I knew you could do it! Friends, gather round. The savior of Meridian has done it again. What? The bristlebacks are defeated. You. What? Sound the whistle. Chain Scrape is open for business. Beszari. Hogy örülnek már, nem? And Mennyire Olvend lelkesek. has agreed to personally pay every worker their lost wages. Yeah! That's more like it! Na, azért. Woo! Ha-ha! Yeah! Yeah! Don't you have an embassy to get to? Reggel Yeah. van, és részegek I is. guess I do. Látod, az hátul hogy járt? Annak mi baja volt? Hogy sompolygott hátul, azt láttad? A kereskedők már elérhetők. Igen, új felszerelés. Jó, hát ez az alkoholista város amúgy, ahogy nézem, mindenki. I should see if they have anything useful. Senki nem akar before I send dolgozni, de pénzt Wise akarnak, off meg to piát. Berlin. Better see what that Carja magistrate wanted. I bet. Gondolom kocsmában lesz, de mondom én. I kinda like those weaponsmiths actually. Mennyi mission van itt? Az első. A vérbeli magyarok. A hunok mindenhol ott vannak. Még a 31. században What is. happened to you? That damn mine is what happened to me. Won't be the last Sindri if Lassabban Olvend keeps fog shoving his tongs kibontakozni in a those sztori, tunnels. bár mi a mellékágokat is csinálgatjuk közben, de én azt így szeretném I told végigjátszani. Corvin we should stop when the first cave-in happened, but Mint egy jó Olvend hosszú probably Netflixes threatened to cut off sorozatot her pay. néznénk meg, srácok, jó? or worse. Vegyétek How about úgy. you slow down and take me through it? You mentioned you were injured in a cave-in. Yeah, a couple days ago. That's how I hurt this blasted leg. Az a malac mit csinált hátul, Corvin and nézd the meg, others te were cuki? opening a new vein while I was checking on an older one. Vergődik. As soon as their blast hit, tunnel I was in collapsed. Might have dodged it if I wasn't running on barely a spark of sleep. Dagonyáznak a They're malacok. pushing too hard and too fast. And you're afraid Corvind and the others might not be as lucky if it happens again. Igen, Olaf, sokkal szerintem. nail right on the Hát head. nem sokkal, de nagyobb. Most így az elhelyezkedés. How come Itt nézve, Olvend's in bár charge? amennyit Don't így these láttam lines eddig a belong to the Carja? játékból, Try telling Olvin that. He brought in all the backing to get him open. és már 4 Might as órát well own belöltem pedig. Fire and spit. You ask him. He owns us as well. Tűz és harag. Who's Corvind? He's their foreman, and a damn good one. The kind that knows how to deal with management when it gets unreasonable. Huh? But Olvend, his demands go beyond unreasonable. Corvin's been doing his best to appease him. He even blamed himself for my injury when it was Olvend who ordered the extra shifts. Sounds like a good guy. That's why we all put up with the long hours and lousy conditions. But if the whole mine becomes unstable, I'd rather suffer Olvend's wrath than die buried in rubble.
Okay. I could check in on your crew if I'm in the area. I would appreciate that. Thank you. Mély gond. Azt mondja, hogy a sérült Osherám bányász aggódik a csapata miatt, akik veszélyes körülmények között dolgoznak. 5-ös szint. Jó, menj a bányához. Oké. Jó. Menjünk a bányához, de előtte szerintem beszélünk a másik emberrel is, mármint hogy itt is van még egy mission. Azt is felszedjük. Egyszer inkább több mindent csináljunk. Ops, nem azt akartam. Az hogy megy? Láttalak, olyan furcsán jártál. Chain scrape might not look like much, but our forges are first rate. Itt tényleg mindenki részeg. Jó napot! Ó, milyen jó kis buli van itt. Halló! Van itt élet a kocsmában. Hey, Mildef. Mildef. I took some of your stew last time I went into the wilds. Kept me going for a week. Azt nekem is kéne. Jó kis őszpörkölt. Enjoy it while it lasts. Sounds like you're serving up some impressive provisions here. Not again. You can have the discount too, but you'll have to come back later. I think you have me confused with someone else. Olvin didn't send you? No. Oh, my apologies. It's just that his minions won't stop pestering me. Now I've even worn out my special grill. Since I'm in the midst of a crisis, perhaps you could skip to what it is you wanted? Some of your food? Of course. How did you end up in Chainscrape? Heard about a new and upcoming town at the edge of the frontier. Where there's a town, there's a tavern. I was in need of work. So I got myself out here and started cooking. Some of these people had never tasted proper boars and berries stew before. Anyway, next thing I knew, people kept coming back. Guess they liked my food. Huh. Or the ale. Are Ulvin's people causing you problems? Oh, yeah. They constantly Mester's demand szakácsok my alatt best, azt mondod. but the equipment I need to make my signature dishes isn't built for batch cooking. And don't get me started on the Ulvin discount they feel so entitled to. And if you refuse? I make meals, not trouble. Szöveg. Your last customer mentioned your cooking really kept him going out in the wild. Where I'm headed, I could use some of that. I would be happy to oblige, especially since you have the decency to ask pleasantly. But my special groove griddle is no more. Without it, I can't cook any of my signature dishes. Még I különleges hate to think edény. what'll happen when I'm forced to refuse Ulvin or his goons. Even if I already had the right ingredients, there's nothing I can do. Unless you can source me a temporary replacement? Saját What do you penyőt. need? For the ingredients, a few pieces of decent wild meat, and I'd say a big handful of bitter leaf stems. That'll do. Ürömszár. As for the griddle, a corrugated metal panel might suffice until I can have a new one forged. You'd likely find one in a scrounger pile if you follow the river to the northeast. Don't worry, I'll clean it first. You'll have no issue finding boars and bitter leaf on your way. Assuming you're as much a hunter-gatherer as your clothing suggests. Oké. Thanks, Mildef. Látták a I'll keep rendelést. an eye out. So that's what gratitude sounds like. And don't let anyone push you around, okay? If you say so. Egy csipetnyi bátorság. Láncmanát szakácsának készletekre és felszerelésre van szüksége, hogy ki tudja elégíteni ügyfelei igényeit.
Hát figyelj, tehát a vadhús az megvan, és már csak üröm kell. Szóval egy darab üröm kell, meg el kell menni a vasért, a telepre. Already got enough wild meat. Mert a fiúk a bányában dolgoznak. Grab a metal panel from a scrounger pile. Az igen. Mi a szar? Okay, I think I have enough bitter leaf. Ez volt az üröm? Oké. Okay. Megbízásoknál még. Feladat. Aha. Erre nyomok. Végén ezt szedtem össze. A gyűjthető tárgyaknál. Találd meg a dísz eredetét. Ez is egy mission. Ne szívas, hogy ez is egy mission. Hol a térkép? Szia Mortéro, szia. Komoly. Jó, hát fiú, induljunk meg szépen lassan felfedezni ezt a részt. Mert úgy járjunk a legjobban szerintem, hogyha szépen tematikusan nem. Én így gondolom, srácok, hogy egy folyamatában fedezzük fel itt a vidéket. Tehát mindenből egy picikét szépen. Szerintem az úgy a jó. Felszedtük a missiont, amit kell ide. Hogyha netán útközben találkoznék olyannal. Hol a jelölésem? Ott. Fenn. Szia Vaszowski, hello. Jó reggelt mindenkinek. Azt a most hogy néz ki. Malac. Csóri. Segbe lőttem. Ezek a mászós új opciók nagyon jól ki lettek találva. Mi a milyen zöld? Nem? Useful for making dyes. Festék készítéséhez hasznos, jó. Oké. Komoly. Nem semmi.
Na, ez például egy jó újítás, ez tetszik. Jelző, hogy merre lehet menni. Jó, erre nem jöttünk már egyszer fel? Vagy csak akartam? Lehet csak. I don't think I can get past them. Guess I should leave it for now. Ez mi? Must be somewhere you get rid of those vines. But how? Pénvirág. Terves indákat hajt, ütésre sérthetetlen, különleges felszerelés szükséges. Találtam valami blokkolt útvonalat, amit majd valahogy fel lehet oldani. Érdekes. Legalább ezt is feloldottuk. Aha. Ja, értem, oda lehet majd felmenni. Nem most. Nem baj. Közelben van az üregásút terület. És pont felettünk lesz a bánya. Oké. Okay. Miért lehet ennyi fele menni? Túl sok az opció, srácok. És mi mindent meg akarunk nézni. Szóval. Szia, True! Szia, szia! Menjünk a bányához azért, haladjunk vele. Látlak téged. Köszi a követést. Üdv a streamen. Klónozom magam és menjek mindenhova. Scroungers. Moldov said I could find a metal panel in one of their scrap piles. Ojaj! Aha. Ez nem jó. Jaj. Inkább megállítom. Megkapok. Látlak téged, köszönöm szépen a tier 1-es második hónapos szabodat. Most vagy a neved írtad át, vagy ezt most így nem tudom, de nem rémli, de köszi a második hónapot továbbra is, és hát jár a hype neked is a chatten, kora reggel még így is, hogy azt se tudom, merre vagyok arccal. Kösz szépen! Hoppá! Kapta! Na, Élo is kapta. Guide fel. Kaszi. Ez mit keres itt? Nem jó. Az igen. Mi a szar?
Nem jó. Kicsit bebagolt a hölgy. Nagyon nincs lőszer. Sose fogynak el? Erről van. És most gyűjtsük be a sok-sok lútot. Csak végigjöttem egy ösvényen. Ha megint. This will be in my stash when I need it. Mi? Ó! Kis gépmag. Üregásó hangkagylója. Van loot, az biztos. No metal panel. Better check another scrap pile. Ezért voltak itt ezek ennyien. Hol ki? Köszi a követést. Szia, szia. Üdv a streamen. Van itt loot. Fénycsont. Jó, így már értem, hogy miért voltak ennyien. I think I have everything I need from Mildred. Good thing too. I could use a decent meal. Megvan minden, ami a szakásnak kell szerintem. Igen, normál fokozat. Tehát van 5 fokozat, és mi a harmadikon normálon játszunk. Ezen felül még 2 nehezebb fokozat volt, de akartam bevállalni. Na, mit csinálsz? Éloj. Éloj. Köszi. Viszont ahogy látjátok, most 2 missiont is megcsinálunk egyszerre, mert elindultam a bánya irányába, de mégis összeszedtem azt az alapanyagot, ami kell a szakásnak is. Ez mi? Sok itt a kérdője.
Utolsó rönt. Tartalékkészleted. Minden településen megtalad, valamint a világ számos más pontján is, amikor a teherbíró képességed már meghaladó mennyiségű tárgyat gyűjtöttél. Igen. Ez milyen király már? Minden kategória feltölti. Ez tök jó. Na ez jó dolog. Hello. Ez kell nekem. Ez egy kellett a mission. Látod? You'll need those out there. Menj a munkapadhoz vadászni. Gyűjts össze a tárgyfejlesztéshez szükséges nyersanyagokat, aktiváld a küldetést, hogy jelölőket szerezz meg, elvezetnek oda. És kell egy munkapad, ahova oda megyünk. És ezt, vagyis nem is ezt. Ezt lehet fejleszteni ezzel. Király. És hogy ezt fejlesztettem, most már csapdát is lehet készíteni. Savas csapda, király. És akkor elvileg erre kapok XP-t. Erre nem kapok XP-t. Szia barát, szia. Viszont a tárgylistánál, most megnézzük a fegyvert, ami ez, akkor ehhez hozzá tudom adni a tekercset, ami plusz egyet tesz sav sebzésre. Jó. Király. És lent pedig na várj, itt lehet módosítani sorrendet. Ez legyen. Csapdák legyenek itt egymás mellett. És valami 2 üres slot. Ez tök jó. Kis bomba. Ja várják, kő kell nekünk, ugye? Azt nem tettük oda. Kő. Ja. Az kell nekünk. A bételésekhez. Oké. Na go fel. Ilyen zsipadt a lábam. Chat. Jaj de rossz. Tehát ezzel akár még 8-as szintűek is meg lehetünk, hogyha megcsinálom most ezt a barlangos mission-t, aztán pedig lemegyünk. És visszamegyünk a kovácshoz, szakácshoz. Odaadjuk neki a tepsit. Meg a húst. Hé, ott van valami a víz alatt. Jövök. Ez jó ötlet? Azt... Éloj? Azt a mocskos.
Szia Mike, szia. Köszi szépen. A héten nem nagyon volt stream, már kicsit szenvedésben vagyok, de túlélem. 35-ös. Jézusom Barel, nagyon szépen köszönöm a tier 1-es 35. hónapos számodat. Folyamatosan azt a mocskos. Ez lassan 3 év. Nagyon szépen köszönöm a kitartó támogatást, mind a csatorna, mind a közösség nevében. Remélem, hogy továbbra is tudok olyan tartalmakat elhozni nektek, amik érdekesek és jók lehetnek, és természetesen jár a hype. Sziasztok srácok, jó reggelt mindenkinek! Ez mi? Takony. Ó, az a zöld kő! Maybe I can trade this green shine. Elég komolyan néz ki a játék, így víz alatt is. Kryptonit. Szia Ervid, szia. Jó reggel. Mi a fuck? Ó. Fel kéne menni, Éloj. Haló? Csomó csillám van lent. Bioüzemanyag. Éloj fel! Kéne valami, nincs valami oxigén palaszkot, sajszi, mert nem lesz, hogy megfulladsz nekem. Igen. Jogi. Bírja. Szia Csipesztó, jó reggelt mindenkinek. Föl. Elég bátor vagyok, de csak az elején tapasztaljuk ki, nem, hogy mennyit bír a csaj a víz alatt. Nem tudom hova megyek, de megyek. Hol vagyok? Mi? Hogy kerültem onnan ide? Bazzeg. Hát ez tök jó. Mindegy, megyünk vissza. Jaj. Ez tényleg shortcut volt. Visszaúszni nem egyszerűbb, nem? Biztos megállnék valahol.
Amúgy is kell a kis testmozgás, meg végig megfázni Aloy, ezt akarom. Tüdőgyuszit kapjon, inkább legyek itt a napon. Fáradjon meg. Szia Fergal. Itt mentem be? Én már nem tudom. Ja, itt mentem be. Akkor nem is. Nem kószálsz el, mész az útra, öcsém. Mindig össze-vissza megy ez az Aloy, hát nem bír magával. Szia keresztapa, szia. Ez a baj ezzel a játékkal, elmész egy irányba és aztán teljesen... Ez itt még mi? Megnézhetem? Aha. 5 órája csak ezen a részem, vagy na jó, nem ez a részem, de... 3 órája. Hát ezt muszáj felfedezni, abszolút. Itt a bánya. Kopárfény. Hát, hogy fáradt vagyok, nem? Basz meg. Nem mondjatok sem. Csak reggel. Hajnali fél 11 van. Az is adom le a mission-t, rohadjál meg. Azt a tűzrakó helyet kéne. Hol van? Hol az a szar? Portkápolók látszik. Muszáj ezt a tűzrakóját is felfedezni. Tuti van itt egy shortcut. Nincs. Hát akkor nincs. Meg kell kerülni a hegyet. Nézd csak, itt van egy felvonó. Ilyen szar ez. Jöttünk le erre, emlékszem. És akkor alatta kell átmenni. Majd ha lesz olyan repülős ganém, akkor azzal gyorsabban tudok majd közlekedni. Most még csak az eleje az ilyen húzósabb.
pack's full, but my stash has room. Smoke. Coming from where Arnav said I'd find his crew. Na mi lesz itt? Nagy gépcsoda? This Micsoda? must be the mine Arnav told me about. It looks like the miners are in trouble. Úristen! B. Bajba jutott bányászok. That looks like the foreman Arnav mentioned. I should check in with him. You good? I'm okay. Thank you, Corvin. Corvin? Arnav sent me. I'm... Not now. Easy. Látványosan szenved. Explosion in the mine. Water flooded the whole place. Ja. Some of my guys are still... Nem ezek a fiúk, akik a bányában dolgoznak. Can't stop. You've done enough. Are you hurt? I'll live. The others. Please. Mi okozta a robbanást? I need to know exactly what happened. We use controlled blast to open up Pasi new veins in betegség. the mountain. Miről beszélsz, Sipesztó? Tudnád, hogy a 37,5 fokos láz az mivel jár a pasiknál, csak mondom. I have to go. Olyan kint nem értetek még át soha. How many are still down there? Corvin, how many? Tudom, mert hétfőn nekem is annyi volt a lázom. Two, I think. Two more. I'll do what I can. Yeah. Na menjünk be! Kármazsin vágat. Ez valami. Gotta find those two miners, quick. Úszésem ez? Ez az Éloy. Bele a retkes vízbe. Sweet. Itt vannak egy gyorsító. The miners. One of them doesn't look too good. Not going anywhere. Hello. I think I'm... Milyen lazán ülnek ott, nem? Are you okay? Who are you? Corvin sent me. Are you hurt? My leg. I was a little too close to the blast. What happened? We were blasting in the farthest tunnel, but the scaffolding didn't hold. It collapsed. I think it blocked the drainage shaft. Water started flooding the place as quick as I drink ale. I barely managed to drag us here. So something's keeping the water inside the tunnels. What are you thinking? I've got an idea. Are there more explosives? Are you crazy? Yeah, should still be some up top, but you'll need these fuses. Are you crazy? You can't move, and I'm not leaving you here. It's not like she can make things worse. Don't go anywhere. Majd anyádok megoldja. Whoever's blocking that drainage shaft and blow it sky high. Mi az a nagy ellenáramlat? Made it. There's the debris blocking the shaft. If I can reach those explosives up on that track,
Maybe I can blast for the blockage. Zacsimba tettem a gyutacsomat. Nem lesz baja. Na. Jók ezek a mellékmissionok amúgy. Could set that machine on fire. Maybe I can swim past unnoticed. Kettem, jelen hárman vannak. Oké. Exploring cauldrons might teach me how to override these things. Milyen kis cuki. I should follow those tracks. See if they lead to the explosives. Az mi? Shooting that shit Életgomba. What? I need to find a way up to those explosives. Oké. Hisz fel tud robbanni, vagy mi? De nincs olyan. Cuki. Ezt meg lehet tolni? Ez le van zárt. Oh. Oh. Oké. Let's see where this leads. Fejekre vigyázni. Stuff for the stash. There's the explosives up on the track. Just need to get across somehow. Hogy is volt? Nem? Így. Szép volt, Éloy. Szép volt, fiam. Most nem az, hogy előről kell... Fájdalom.
Looks like I can pull that crane over to me. Aloy, szedd össze magad? Nem történt semmi, csak újra megyünk. Itt felett van, aha, nem emlékszem. Szia Foxy, jó reggel, szia. Ott felmegyünk. Mehet a begombázás 1000-rel. Szevasz Tibi. Leenged a létrát, mielőtt leesnél, megint. Ügyes lány. Nagyon jó. Megvan a bomba. MacGyver. Ja, szuper. Azt jól megcsináltad most. Ups. Hero landing. This trick. Ah, guess that got its attention. Ha valaki kérdezné, vagy nem tudná, hol járunk, tegnap elkezdtük a Forbidden. Az első 2 órában még csak a régi mappen voltunk, mondjuk úgy. Utána jöttünk át a West-es részre, oda beleöltünk még 2 órát, és most már több mint 3 órája vagyunk az új térképes részen, ahol kb. Még be sem mentünk rendesen az egész mélyébe, mert mellékmissionokat csinálunk folyamatosan. Nagyon komoly a game. Olyan szinten behúzza az ember. Szia, így nem szív, hello. Sőt, vannak benne ilyen kis logikai feladatok, de úgy tényleg, ami nem volt még eddig az első részben. De fel tudod lenni? Tegnap egy romos házba, épületbe bementem, ahol volt ilyen elzárt ajtós, telelútos cucc. És azzal egy 4 órát szoktam alsó hangon, hogy ezt megcsináljam, de nagyon
tényleg jó volt. Jó. She's so... We don't know that. You did it. I thought you blew yourself up. Are you two okay from here? I can get this idiot down. Don't you worry. Thanks, kid. Thanks, kid. Azt mondta? Hát rohadja. Better let Corvin know his men are all right. Szeretné az ilyen kölyköt. Szétnézünk még mi van itt, mert erre úszva jöttem csak. Itt semmi, ennyi? Oké. Gotta get your big hammered backside out of here now. I'm very happy with this. I found the two you mentioned. They're safe, but could probably use a hand. Is that everyone? It is. I dread to think what would have happened if you hadn't shown up. I knew we were blasting too much, but the man who staked the claim here, Ulvund, he kept pushing and pushing me. I tried to shield my crew from his constant demands every damn day. I should have been stronger. You were there for your crew when they needed you. That counts for something. Ulvund can threaten me all he wants. I am not letting my people back into those mines. Will you be all right? Yes. I can take it from here. Szívesen. You are owed, Huntress. Oh, ennyi. Ulvund's name keeps coming up, and it's never good. Plusz Sooner or 2 later, képzettség someone's pont. gonna have to deal with him. Mondom én, ezért érdemes ezt csinálni, és akkor ezzel tudjátok mit szereztünk meg. A beszivárgásnál ezt ha feloldom, akkor így a lopakodó lesvadász meg is lesz. És ez hogy működik? Jó. Ez hogy működik? L1 és R1 gomb, oké. Ez is egy újítás. Ez a ninja mód. R1 és... Még egyszer. Nagyon reggel van nekem ez. L1, majd R1. Hát... Jaj, nincs elég pontom, I see, oké, nem szóltam. Na térjünk vissza ide. Nagy utazás. Leadjuk a szakásnak a tepsiét. Csipetnyi bátorság. Ah, there you are. I happen to receive another visit from Ulvund himself. He was pushy, but I stood my ground.
And dare I say it, I even got my own back. Nothing. Yes, I did. I'm listening. When I made his meal, I used 3 pinches of salt. Igen. Instead of 2. Wow! Each journey begins with a single Igazi step, I guess. bajkeverővel van dolgunk, öcsém. I think I have everything you asked for. Then just as you have 3 inspired me, csipet sót let us tett, see if I can 2 return the helyett. favor. El se hiszem. Time to cook. Na, csináld a kaját. Azaz. Elvileg. Wow. Mildef, that was Chili con carne. inspired. Next time you want the best provisions, you know where to find me. Your next order of any dish will be on the house. Thanks. And don't forget to stand up for yourself. Funny you should say that. As it happens, I'm already cooking up my next portion of Lázadó resistance. fogás? Na, és az mi? Hope to see you again. Milyen lázadó fogás? Ó. That'll keep you going on your travels. Na, Might be a tessék. good idea to stock up on some. Ennek is volt értelme, hogy megcsináltuk. Na jó, tegyünk most a vadászatra. Igen. Gyorsan nyersz vissza koncentrációt. Se szar. Távolsági mester. Jó, legyen ez. Before I head back out. See this. Just cooking up. Fate brings us together again. Ez meg. The wilds are different. Let me ease them. De aranyos, Poti felelős. Jók ezek a Fair enough. But next time. hangok alatta. Igen. Ez a fő mission. És még van egy mellék missionünk, azt megcsináljuk még szerintem. Ez bent lett volna a picsába is. Elmentjük, mert mentés az fontos. Hol is van? Pillanat. Piros pöttyök már meg. Hát megy a szkennelés, és amikor tereptárgyba ütközik, akkor tehát az a fal, az képezi. Most ez hülyén hangzik, de az Oculus VR-on is ilyen van. Konkrétan, hogy amikor felveszed a szemüveget, körberajzolod magad körül a játszóterületet, utána húz egy falat, és ilyen kis X-ek vannak rajta, hogy meddig tart, hogy hol van már úgymond tárgy. És akkor ez is ezt képezi. Mutatja a tárgypontot, a kezdetét. Látod? Ott már fal van. És így végigpásztál az egész helyet, és mutatja, hogy hol van olyan loot, amit még netán nem szedtünk fel. Szóval hasznos kis dolog. Savior, over here. That's for you. Going back to Main Street. Hello. Savior, thank you for taking the time, and my condolences that you had to endure Ulvin's bloviating. I've dealt with worse. It sounds like he's really trying to put you over the barrel.
The idea that the Carja purposely let bristlebacks into the Daunt, it's completely absurd. But the louder and longer he says it, the more support he'll get for his damned concession decree. How did the bristlebacks get into the Daunt? No one knows for sure. The first report of them came from west of the quarry. But unless they have wings I don't know about, I don't see how they could have come over the mountains. No other way in. The only way I know about is barren light. Look, if you can get to the bottom of this, I can offer a considerable bounty in return. Help me shut Ulvund up. How did you get stuck out here? I asked for the posting, believe it or not. Overseeing the entire valley on behalf of the Sun King? It was an honor. Is an honor, I mean. But your job would be a lot easier without someone like Ulvund blasting hot air all the time? Ulvund's not going anywhere. He's been around longer than I have. Even fancies himself the founder of Chainscrape. Well, I'll find a way to live with him. I have to. What is this concession decree that Ulvund wants? He wants the Sundom to designate portions of the Daunt as Oseram holdings. Only the portions, mind you, that produce any value. Let me guess. Because he stands to profit somehow? Exactly. With the Daunt under Oseram law, he could secure more investment for their numerous ventures. He can't get those investments without the concession? No. Not while there's a chance the Sundom could revoke their access. Hence, why the concession is so important to him. And why blaming the Carja for the bristlebacks, no matter how absurd, works in his favor. You said the bristlebacks were first spotted west of the quarry? Mindig az a hatalomvágy. According to one terrified laborer, said the ground trembled before they came charging down the hillside. He took off and ran all the way here. Good place to start looking, then. If you learn the truth, maybe Ulvund will stop blaming the Carja for every problem under the sun, and maybe then he'll actually focus on rebuilding Barren Light instead. Bolyka, köszi a követést. Panaszlap. Kétszer 330 XP. Szóval ha ezt megcsináljuk, akkor utána ezt megcsináljuk, akkor meg lesz a 7-es szint is. Ez kész, aztán megyünk a main missionre, jó? Ez már a harmadik side mission szerintem, amit megcsinálunk most. Amiben nincs baj. Igen, mert nem tudom, mi lesz még a későbbiekben. Mennyire lesz nehéz a játék. Inkább most húzom fel a Javon said the bristlebacks were first spotted west of the quarry. I should see if there's anything in the back of the valley. Dead bristleback by the falls. Gotta check it out. It's strange. Parts of it have been tampered with. Almost like an override. Looks like it died on impact. Maybe it charged off the cliff up there. I better keep following the trail up. Ja, házlútolós XP? Hát biztos lesz még olyan.
Tomb Raider-ös. Nekem meg elmegy a hangom. Nem baj, hogy beszéltek ki helyettem. Mine. And a lot of broken trees. Megint egy bánya? Okay. It's like a stampede went through. Is this where the bristlebags came from? But how? Unless this cave leads out of the daunt. Okay, let's see where this leads. The old cart tracks collapsed. It looks recent. Guess I'm not going that way. There's smoke from deeper in the mine. An explosion? Bristlebacks. So they did come through here. They must have gotten trapped. I'm gonna have to take them out before I can look around. Acid's no good. Figure something else out. Lassabban craftol. Észrevettem. Need to set it somewhere else. Mi? Tud ilyet is, kilövi és besül. Elszakad. De kemény. Ki lehet lőni szarul is úgy látszik. Oké. Okay. Better take a look at where the smoke's coming from. Jó, megvan lehet ez szín. There's a lot of smoke. A COVID. Looks like mine runs pretty far back. Hero landing. Nem is erre kellett volna jönni? Ó, újfajta mászási technika, király. There's a lot of blaze down there. Ó. Felrobbantom. There's enough blaze here to blast a mountain open. And there's a note on one of the barrels.
This note's addressed to Olvend. Looks like this mine was supposed to be shut down. They must have gotten greedy. Kept blasting deeper into the mountain. I should let Javad know what I found. Ennyi. Ez a spórás gomba, tehát ez... Még nem tudtam rájönni, hogy ez mi lehet. Ja, rálövök, akkor a bozok arra ment. Trying to squeeze it for all it's worth. Until bristleback stampeded through. Maybe the explosions blew a way open? But from where? Ilyen füstbe lehet kopakodni? Aztán nem olvastam. Jó. Ezek a kérdőjelek mindig annyira csábítanak. Hogy is van? Nézzük meg. Nem leadom a mellékmissiót és megyünk a fősztorira. Szia Dr. Question, szia. Savior, what news do you bring? Picked up the bristleback trail by the quarry. Looks like they stampeded out of a mine. Eddig csak azt csináltuk, doktor, amúgy. The mine? How could a herd of bristlebacks come from there? I'm not sure, but Ulvin's workers were using explosives to tap the tunnels inside. For the love of Dawn, I told him it wasn't worth the risk. Those tunnels, they run for miles underground, even beyond the Daunt. No, you don't think... That Ulvin's blasting opened up a passage from the other side? Perhaps. Yes, perhaps. If this is true, we need confirmation. An inquiry. So thorough, so irrefutable, endorsed by the Savior. All right, I'll keep looking. I need to go. Of course. Jönnek a Monger, szia. If I'm gonna find out where the bristlebacks came from, I need to head further west. Another reason to get the embassy going? Ha, oké. Képzettség, harcos pont. Azonnal megtörhető az ellenség fegyveres Aha! R1 és R2. Aktív képesség. Got somewhere to be. Sorry. You come to drink? I've heard of your adventure. Oh, and My armor can... brought out only the good stuff for you, Red. Seeing as you got that whistle blowing. Hey, I've been waiting to get my lucky hammer fixed for days. Huh? You haven't done anything useful like getting rid of any bristlebacks, though, have you? Take your time. I promise you won't be disappointed. Bassza. Sasszem így.
Tüzes szálkány. Hát ez még annyira nem jó. Come back anytime. Oké. Okay. Now. Jaj, már itt a pöcsfej. Hello. You heard the whistle. Time to go. Na menjünk, srácok. But I was supposed to have 3 escorts. Megvan 3 mellékmission. I'm off to Baron Lightwaddy's. Most már hirtelen belépjünk nyugaton. And into the riffraff? I think not. Guess you're coming with me then. See you there, Aloy. Menjünk mi is. Kicsit lassabban megy. Csóri. Na azt a csávó, mire elhúzza oda. Well, now that that's done, the embassy can finally get underway. If I can get through it, I'll be able to track down Silence. Hades. Oké. Csak úgy free kapom a pontokat, tök király. Ez mi? Aha. Oké. Király. Maybe even a Gaia backup. Guess I could head straight for Baron Light. Or poke around the Daunt some more first. And maybe take Petra up on that drink. Oké. Hagyjál már a küldetéseiddel, ott is küldetések vannak, mindenhol küldetés. Hogy lehet itt átjutni? Ignoring me again? Ow. Ó, fel van töltve a lopakodós, kipróbáljuk majd, jó? Feltörök egy ilyen kis ganét. I could get around faster if I find a charger to override. I can override one of these chargers. I have to go on quiet so I don't spook the herd. Na, legyen kis cloak engaged. Wow! Can't override that now. Nice! Need to get data from the cauldron so I can find one. Nagyon crisis. Na kösz. Nem tud ez kicsit sprintelni? Itt-e? Menjél már! Miért nem megy? Ez az ügetős tempó, ez szar. Azt hiszem baj van. Aloy? Azért. Szedd már össze magad. És ma a javításhoz se kell plusz. Hát simán megjavítja.
Melyik a futás? Lenyomom, nem jó. Az sem jó. Ez a támadós. Ez a... Nem akar futni ez a szar. Pedig azt nyomom, ami a futás. Nem akar gyorsabban menni. Ne csinálj ki kora reggel. Ez a támadás. Ez is a támadás. Ha lenyomom a bal oldali joyt, nem gyorsabb ez sem gyorsabb. Ezzel céloz. Ha most jó. Ez hülye. El se hiszem. Érdekesen van ez megoldva, de jó. Resupply at my stash. Might be worth taking a look around too. This has Carja mismanagement. Savior, tell me, are you seeking passage into no man's land by any chance? Maybe. Why do you ask? Well, to hammer it plain, there's treasure out west. Unclaimed scrap and ancient metal. And I've got a sturdy band of salvagers that knows the lay of the land. You're not afraid of the Tanakh? Terrified. But I carry out most of my business in no man's land. Neutral territory and all that. Barren Light is our port of entry. When its doors aren't closed for an embassy... I was hoping your arrival meant they might be opening soon. I've got a business to run, after all. I want that embassy to happen as much as you do. Believe me, I'm working on it. Good to know. And keep us in mind. If you do manage to open the way, our main camp will be just past Barren Light. We'll buy any scrap you've got on you. Okay. And if Guess I'm not the only one who wants to get those gates open. Küldetés. Küldetés. Kérdőjel, kérdőjel. Érted? Eddig nem voltak kérdőjelek. Ahogy jövök arrébb, szemét a játék. Tehát vissza akar csalogatni. Ne, Csószi, ne menjél oda. De megyek. Azért is. Ó, itt a lehetál. Engem zavarnak a kérdőjelek. Kibaszott kérdőjelek. Mindenhol csak kérdőjel. There's Errand. Looks like he's had a few. Oh, wow. In a sour mood. Gentlemen. That's our cue. You taking the edge off? Huh. Well, I mean, I'd ask you to join, but who'd be left to save the world, right? Mondom, még el se indultunk normálisan. All right, now let me guess. You're in a rush, right? 6 órája nyomjuk. Whatever you need. Ask away. Először is, hogy vagy? How have things been since Your silent departure? Yeah, not bad. Vanguard's going strong. Helped Avad pick up the pieces after the battle with the Eclipse. I took a month to bury Ursa in the clay. But when I got back, I got the assignment to babysit Wadis on his way to the embassy. I thought that'd be a cakewalk, so of course things went sideways. You got blindsided. Wasn't your fault. A couple more of these, maybe I'll believe you.
I was, wondering if you were able to lay Ursa to rest, like you wanted. Yeah, we did. Just seemed the crowd that showed up to pay their respects. Half of them owed her a favor, and the other half owed her their lives. In the end, everybody drank. You know, it's the rowdiest funeral since ever. Feels like she would have liked that. Yeah, damn straight. Damn straight. She would have put them all under the table. Yeah. What do you know about the embassy? Oh, you know, not much. Only that Avad really wants it to happen. He said I'm making peace with these Tenakth. But from what I hear, they're not too big on the whole diplomacy thing. They do most of their talking with blades and arrows. So if you're heading their way, be prepared. Things might get ugly real fast. I'll keep that in mind. Ez is egy olyan rész, hogy ez esetleg kötelező, hogy itt dumáljak vele. What do you know about this place? Well, nothing good. It's where the Carja dragged all the captives they took from the Forbidden West during the Red Raids. Lucky ones became slave labor. The rest were hauled off to the Sun Ring and Meridian. Your sacrifice. You got it. Tenakth made sure to wreck the place before they chased the Carja out of the West. I can't say I blame them. And now Avad's paying the Osram to rebuild it. And no matter how much new stone they put up, it'll still be stained in blood. I better get going. Oh, yeah, don't let me stop you. Just, are you sure about this? Yeah, I'm saving the world. That sounds like a lot for just one... Errand. Yeah, all right. Can't blame me for trying. Aranyos, segíteni akar nagyon. I guess what I'm really trying to say is, if you ever do need me... I know where to find you. Hopefully sober next time. Yeah, don't count it. Be careful out there, Aloy. Azért is kell egy picit megkezdeni a main story-t, srácok, hogy kicsit jobban kinyílja a világ, és visszajövök ide még. You've got a thick wall of stone between you and the Tenakth out there. Yes, sir. Why the long face, my boss? Wish you were heading out there? Are you in charge around here? Ah, apologies, no. That would be Commander Nozar. I'm Lawan, his second in command. So, what brings Aloy of the Nora to Barren Light? I'm here for the embassy. I need it to happen so I can head west. And maybe now that Studious Wadis is here, we can finally get things underway. Yes, the Sun Priest. Walked in practically kicking and screaming behind his escort. Really seems to like his scrolls. But the embassy remains delayed. Commander Nozar has signaled our readiness, but the Tenakth marshals have yet to sound their horn. Oh. All right, fine. Let me through the gates then. I have my own business with them. I'm sure you do, but I'm afraid I can't. Commander's orders. Normally, the gates are open for any who dare to venture out. Asaram salvagers, a few especially brazen Carja, but no one's allowed in or out before an embassy. They'll reopen once the Tenakth have left. Okay. So what happens at these embassies, exactly? Mostly trade and negotiation. The Carja offer tribute of food, spices, and gear. In exchange, the Tenakth return personal effects taken from Carja soldiers that fell during the Red Raids. This particular embassy, however, is a special case. Because the Tenakth are handing over some sort of prisoner, right? A soldier named Fashav? Ah, so you've heard. The exchange has got everyone on edge. You never know if an embassy's going to go well until it's practically over. You said something about Tenakth marshals. Who are they? They're the tribe's elite warriors. Before every embassy, they arrive with a contingent of soldiers from each of their 3 clans. Then, during the proceedings, they negotiate on behalf of their leader. And by negotiate, I mean stare down our Sun Priest until they concede.
Paiv over here came face to face with him for the first time at the last embassy. Lesznek Came benne back ilyen, drenched in his own sweat. It was hot harcok that day, is, sir. ketrec harcok, vagy mi a fene, és hasonló. Arra is kíváncsi leszek. Where is this Commander Nozar then? If he's the one keeping the gates shut, I'll convince him to open them for me. I'll take you to him, but I have to warn you. The commander isn't one to break protocol, especially when he's already high-strung. We'll see about that. Yeah, gladiator. This way. There's a lot of activity going on around here. The Tanakh tore down this place during the Red Raids. 2 years of labor, and we still have a long way to go. Ennyiből jó a joystick, hogy The work lehet stoppage and lassan change menni. nearly halted our rebuilding efforts. But I hear a certain Nora got them back to work. I was just helping out. Yes, well, I'm sure Ulven was thrilled. Nem lehetne összefonni a haját? Ez a balra jobbra lippeg. Stand aside, soldier. Sir? You should find something. There's the commander. Better brace yourself. And good luck. Szerencsét. Why the Sun King believes we can have peace with these barbarians? How are we to hold an embassy with a tribe that can't even govern their own people? What more can you expect from barbarians? Ah. Aloy, was it? Yes. The one who cleared the valley for you? That Aloy. We appreciate your service. At least we are ready for the embassy to begin. Didn't you just give the signal? Both sides must signal readiness. Until the Tanakh sound their horn, we wait. Yea, for as the first shall be... Shut up. Why the delay? The Tanakh are a tribe composed of 3 clans. How many banners do you see? You're just gonna wait? Go find out what's wrong. Oh, this isn't some forgotten corner of the East where you come from, Dora. It's the Forbidden West. Ish. If you don't like it, run back to Meridian, file a complaint. The Meridian I saved, you mean? That's right. Nobody walks to the gate until the 3rd clan arrives and the Tanakh's horn has sounded. Not even the savior of Meridian. Beszóltál? Hát, bekaphatod. Well, thanks, but I've waited long enough. It's time to go. Absolutely not. This embassy depends on diligent adherence to... You shall not! Keep telling yourself that. Majd meglátod. Someone approaching! On a machine! Oh. Open the gates, please. Do not let her through that gate! That is a direct order! Sorry, can't do it. Sir, it's the Savior! I don't care if it's the devil you yourself! I'm asking nicely. I don't know what to do. Hey, Varl. Hi, Aaron. What's happening? You know, the usual. Aloy wants something. People try to stand in her way. It's not gonna work. Oh, that's it! Arrest her! I'd like to see you try. Supporting fire? Yeah, I'm locked and loaded. Hey, Nozar! You stupid bastard. You think you got the authority to keep that door shut in the savior of Meridian's face? What do you think Sun King Avad is gonna do when he hears what you did? Promote you, huh? Let her through, boys. Saving the world. Forget something back in Meridian? Look, Varl. It doesn't matter. Made it just in time.
Jaj. So this tribe that Murad told us about, the Tanakh, we need their permission to go west? Yeah, well, I figured it'd be nice if they weren't trying to kill me the whole time. But this embassy hasn't started yet. We're just gonna barge in? Just no more politics. No more delays. Oh well. Now at least you have some backup. I guess I do. We'll see how it goes. Nem utogass. Ajaj. Dumáljunk. That is the line between east and west. Cross it and die. Hold on now. Let's take it easy. None may walk this valley until our signal sounds. That was our accord with the Carja. I'm not Carja. I came here on my own to ask for rite of passage. But they opened the gate for you, did they not? What is the meaning of this violation? Why send a child? Do they want to parley or not? The Carja can't be trusted. This is known. Forget the Carja. This has nothing to do with them. I need to go west to save lives. Maybe even yours. The only lives you can save are your own. By turning back. Now. Hold! She's telling the truth about one thing. She's not Carja. She's a Nora from the Savage East. And if she seeks to save lives, should we not listen? Let me speak to her. One last favor for a fellow marshal before he's taken away. Érdekes. A fearless, red-headed Nora. You must be the so-called savior of Meridian. Just Aloy. I am unyielding Fashav. Once of the Carja High Command, last of the army. Hajhatatlan vagy hajthatatlan? Kik ezek a nevek? Tensions are high. This embassy is a delicate affair. They're about to return me to the Sundom, a gesture that might help soothe painful grievances. Egy kis haja van. You arrive, unheralded. I'm not here to cause trouble. I just need to go west. So you say. I might be able to help, but I need to know why. Along with some assurance that I won't regret it. How did you come to be among the Tanakh? It's quite a story, but not a quick one. Though I suppose neither of us is going anywhere before the embassy begins. Are you sure you want to hear it? I guess we have time. Very well. I marched with Sun King Jiran's raiders when they came west, hoping to moderate their worst impulses. I failed, of course. They committed unspeakable atrocities, stirring the Tanakh into action. When the clans overran our forward encampment at Cinnabar Sands, I stayed behind to help the last stragglers evacuate, and was taken prisoner. I didn't make it easy for my captors, mind you. And they paid me back in kind on the journey to their capital. I lost so much blood on the way that I was white as a corpse when they threw me before Chief Hekaro. I thought I was dead for sure, so I resorted to desperate measures. So when you met the Tanakh chief, you did something desperate? I kept my ears open as the Tanakh dragged me along, and I heard mutterings about a kind of trial by combat that they revere. So, when they flung me at Hekaro's feet, I demanded this right, called the Kurut, thinking that by winning I could request a boon, my life or even my freedom. The other Tanakh howled, but Hekaro stared them down, and then his gaze fell upon me. Evidently, he appreciated my ingenuity. He allowed me to participate in the Kurut.
Little did I know what I was in for. Aha. Okay. You said the cool route is a Tanakh's trial by combat. Yes. Szia. But it is no ordinary trial. Szép nap. It doesn't pit men against each other, at least not directly. Instead, the combatants fight machines in a great arena. Pont ezen agyaltam, hogy meddig festetik magukat reggel. Felkelnek, és ez ilyen vízálló festék, meg nem kopik le. Egy héten elég csak egyszerre lefesteni magukat, vagy minden reggel felfestik. Like you, I lived through it to claim my prize. I had hopes for freedom, but well, that wasn't on offer. Only service to the chief. You wound up serving the Tanakh chief. The winners of the cool route must serve the chief as his marshals. You mentioned that word before. What does it mean? The word itself refers to a kind of protective spirit from the ancient past. In practice, marshals are Hikaru's roving lawgivers, part magistrate, part judge, part executioner. Az igen. I won my place among their ranks and served as honored demand. But many Tanakhs spat on the ground when I walked by. But they did, until I started forcing them to the ground to grind their faces in it. I guess that's one way to deal with it. As you may have noticed, violence is the native tongue of the Nagyon nehezen akarnak minket Westre átengedni. The truth is, though, the Caucher speak it too. A játék lényeg az, hogy át tudsz jutni egyáltalán a tiltott helyébe, a birodalomba, mert eddig nem sikerült. Szóval hova tartozol? Vacsati klán, vagy ez melyik? So then, are you still Caucher? Part of me, yes, always. But there is much to admire about the Tanakh, especially their chief. I've heard stories about what it was like before his reign. 3 clans always at war, constantly slitting each other's throats. Hikaru and the marshals have crafted a delicate peace, and now he looks to the future. Who knows? Maybe that future will include cooperation with the Caucher. Jó, ennyi elég lesz. I think I've heard enough for now. As you wish. Annyit pofáztál, öcsém. Kérdezzük majd tetoválásról. I've never seen markings like those on a Caucher before. The Caucher see ink as decoration. For the Tanakh, it is much more. A litany of deeds. A record of vanquished enemies. Looks like you've vanquished quite a few. I've fought my share of battles. Ja, értem. But I feel that my life, like my markings, minden tetkónak van jelentősége. Itt is. This side shows my martial deeds. Before I die. Jobb oda, hogy hány nővel voltam. Egyes sem. Ott nincs is tetkó. Hazatérés. Are you glad to be going back to Meridian? Oh, I'll admit that I wouldn't mind sleeping in a feather bed or sipping wine from the southern vineyards. But I have another goal in mind. As someone who knows the Tanakh and the Caucher, I'm in a unique position to advocate for both. If Sun King Avad is amenable, my hope is to establish a lasting peace. The Tanakhs don't seem that peaceful. They're not, as a rule. Jó sok párbeszéd van benne amúgy, de nem zavaró. Chief Hikaru knows that survival often requires change. Ez nem egy Dying Light 2, maradjunk annyiban. Putting aside centuries of war. You asked why I need rite of passage. I'll tell you, but you won't like my answer. 6 months ago, the world almost ended in Meridian. That threat still exists. It's getting worse every day, much worse. Calling down storms, poisoning the water, enraging the machines. Nem, Polar, nem. The source of it all has gone west. And I'm the only one who can stop it. 3 streamet megjelzenem. And I've heard tales of incredible occurrences in Meridian. An army of demons vanquished by a red-haired champion. Olyan nem tudom. Nem volt nagy sztoria. The burden of your task is tetszik. across your face clearer than the line. I'll grant you this, to serve as proof of your right to travel into Tanakh lands. Hoppa. A task so important, and it's just the 2 of you. Ja.
Take it from one who aspires to be a diplomat. Allies are essential. Chief Akaro knows the West better than anyone. Annyi side mission csináltam, öcsém, szóval van egy csomó szövetséges. Intimidating to others, but don't let that deceive you. He's a man of his word. Maybe. If I need him. Your choice. You can find him at his palace, past the mountains to the southwest. Tell him I sent you, and he'll listen to it. Look! The Sky Clan's banner. Áll a zászló. Marshals. It wasn't easy, but... Na, ez jó sok művel lehetett. Szét van festve az egész. The commander? No. Az meghágta az egész falut. Easy, kid. Aware. Szevasz, Gustav. We have banners from all 3 clans. If there are fewer from the Sky Clan, it can't be helped. He's right. Sound the horn. Ó, az igen. What's going on? Not all Tenakth can stomach the idea of parley with the Caucher, but enough have come for us to begin. Then I'll be on my way. No! The other marshals will not permit it. You wanted safe passage, you have it. After the embassy. Most komolyan? Én legyek itt béketárgyaló, vagy mi a szar? Na, az a hülye pap. The Caucher have opened the gates. Sok törzs. Domitianus, szia. Szép. Ó, milyen raptor körmeik vannak, most láttam csak. Kapunk ajándékot, és kapnak. Nem velük vagyok. Na? As the sun rises over a land at war, so too can it set over a land at peace. Today is such... Me? Hear me, marshals! You who claim to be Tenakth! Egy harmadik törzs. Regala. Chief Akaro's biggest törzsfő. A rival whom he should have killed. Hallod, annyian vagyunk már itt törzsek. You have forgotten that our people were born in blood. The blood of the Caucher. Instead, you pledge your spears to a chief who conspires Ez nem a Mad Max-ből van? Akaro has betrayed us. The embassy is proof. And all of you marshals are his accomplices. For this, I condemn you to death. You'll need more than toothless threats to intimidate us. Yeah. Exile. Oh. Akkor. Hát buli. Zunk. Egész cuki. Lancers, form up! Okay. They're riding machines. Where'd they learn to do that? Jó kérdés. Tényleg. Pöcsfej. Vashav, come with us now, or not at all. Archers, light them up! Get to cover! Buli van. Archers, keep them back! Left flank to the Caucher! Run them down! Nem csinálunk valamit? They're not gonna make it.
Open the gate! Hát... Caucher! Stand your ground! Fire at will! Elég lassan reagálnak amúgy az őrök. Don't have a shot! Becsölődtem. Jól nyomja. What happened? Can you see? It's just us now. Hey! Calm down and fight fair! Én nem szokott ilyen beszarian viselkedni. Take the center! Get ready! Hát most jó értem volt, hogy rákiabáltál. Oké. Stick to cover! Archers on the ridge! Jó. Here they come! Time to fight! Okay. Concentrate your fire! Kell a másik. Kapta. Cut them all down! Hang in there! Damn it! Target neutralized! Cut them all down! Elég jól nyomja Aloy. A sok lootolás, mondtam én nektek. Az igen. Lerágta a karját. It's you and me now, Varl. We've survived worse. Jó, ez ötlet volt. Beloltásodott.
Ugyanaz beakadt a seggel. Enough! You, Outlanders! I'll skin you both! Chief, grant me the honor of this challenge. Hívás dicsőségét adjam meg! És adja meg. 1v1, gyere! Granted. 1v1. Mi ez az ápriugra? Az anyád. Milyen shieldje van már? Gyere! I've never seen a shield like that. Better scan it. I can break through his shield if I damage it enough. Okay. Oké, hogyha én még a saját csapdában az se jó. Anyád. Azt a mocskos. Egy vágás, fél HP? Semmi baj. De nem most... Oké, baszki. Aloy, szedd össze magad. Nekem miért nincs egy játékszerem? Kis köcsög. Kevés vagy. Köcsög. Ennyit az 1v1-ről. Your turn. Come down here and face me. No. Aha, It was an honorable challenge. You've earned your life to. Kiérdemeltem az életet. Comrades, mark this day. Today you have decimated the marshals, slaughtered the Caucher. So begins our war on Ikaro. Move out. Ha. Komoly. Bedarálta a kezét. És be is kötözték a karját, az hogy megy?
You gonna make it? You're going on without me, aren't you? Yeah. Guess I'm stuck with Aaron. For now. Eleztek. I'll take you back to the fort. Talicskával gyűjtik a halottakat. I got you. James Nessie. Szia, szia. Szép nap. Csak úgy telnek a napok, itt is az idő. It's salvage time, boys. Lootolnak. Attack, köszi a követést. Üdv a streamen. Sziasztok, srácok. Üdv mindenkinek. Ez a játék nagyon jól meg lett csinálva, azt kell, hogy mondjam. Tehát javítva lettek azok a hibák, azok a hibák javítva lettek, amik az első részben voltak. Király! Megvan az esernyünk. Aloy. We're still trying to sort out this mess. Seems like the Tenakth have a civil war in their hands. That sounds about right. The marshals weren't expecting Regala to attack. And the entire Caucher delegation Hát was igen, meglepődnek, igen. De jó szólt te. Mondom, mellékmission is. Szórakoztató, látványos, nem unalmas a dialógus. Hopefully this rite of passage is still good. For what I'm after, I'll cross all of Tenakth territory if I have to. Nem mondom, még az év játéka díjat simán behúzná, mert azért még jön egy God of War. De ott van. Eléggé. Home of the Utaru tribe. This isn't Tenakth territory? All that out there? That's no man's land. It was supposed to be neutral ground, though. Sok érdekes megjelenés lesz idén szerencsére. Húzós évünk lesz. With all those machines, ezért sem lehetek beteg. They must have made camp up that way. The rebels were riding bristlebacks. And there were bristlebacks in the Daunt. Are you saying the rebels let them into the Daunt? How would that even be possible? I don't know. But it's worth looking into. While you're at it, there were a number of Karja and Oseram who went out there before the gates were shut for the embassy. Maybe you could check in on them. Szívesen, persze. Még valami kell, Tesco-ból hozzak valamit? Is there a tall neck somewhere nearby? A gondolod? A tall neck? There's that one, over there, near the Utaru border, but why? It's hard to explain. It'll help me get the lay of the land. If you say so. Is there anything else I can tell you before you go? Hát te is kezdted ennyit beszélni, oké. Nyugatról kérdezünk egy kicsikét, jó? Úristen. Ez csak jó, de wow. Tenakth terület. You said the Tenakth lands are far to the west. What can I expect to find between here and there? Tenakth mondjuk az évek játékban egy lány elhúgy kezdődik egy új kezdet, ez így van. Szia Krisztián, hello. Past that are the Tenakth. Their territory is split into 3 clans. Desert, Lowland, and Sky. Right. I saw their banners at the embassy. The Desert clan is closest. Ooh, vicious lot. Where everyone else sees an inhospitable wasteland, they see a challenge to dominate. Somewhere beyond the desert is the tribe's capital and the territories of the other 2 clans. You don't sound certain. I've only heard the stories. During the Red Raids, the Karja army tried to push into Tenakth territory. Yeah. But the United Clans rose up against them, forced them all the way back to the Daunt. So no one except the Tenakth really know what's beyond the desert. Maybe the scholars do, back in Meridian.
All those scrolls have to be filled with something, right? Jogos. You mentioned the Utaru tribe. Their lands are between here and Tanakh further west? Lassan kajálhatunk, rohadt és. Plainsong is their home. They're a peaceful bunch, at least compared to the Tanakh. Nehéz abba hagyni amúgy a gémet. It's hard to imagine a bunch of farmers surviving in the West. Fél órás kajaszünet jó, kb. They have a fierceness all their own. When the Caucher were pushed back during the Red Raids, their warriors chased ours through the burning fields of Plainsong. The Sun King has made several overtures of peace to them as well, but so far, they've declined. If they're so peaceful, why decline? Don't know. I heard they have their own troubles to deal with. You'd think that'd make them open to trade, but no. They just want to be left alone. You said there were others who went out when the gates were open before. Sziasztok, hello, hello. Like who? Üdv mindenkinek. Well, in addition to the salvagers that just went through, there were a couple of other parties of Oseram delvers. Even saw 2 Caucher scholars trekking southwest with an Oseram crew. Not sure if they're exceptionally brave or just foolhardy. Okay. Senki földje. This area is no man's land. That it is. The Tanakh used to attack anyone past Barren Light on sight, but after Avad overthrew the Mad Sun King, he reached out to the other tribes to offer reconciliation. The Tanakh agreed to a neutral border zone as part of the peace talks. Caucher and Oseram have been striking out into the area ever since. But now, it seems like Regala and her rebel army have moved in. Well, I'd never call no man's land safe, even in the best of times. The ancient ruins of the southwest are a testament to that. Remnants of some forgotten köszi a követést. Szia, szia. Oké. Nyugatról már kérdeztünk. Do you think the Caucher will take action against Regala? Seems like you'd have common ground with the de ez jó. An expedition of the Caucher army into the west could be taken as the start ez nem az a fajta info, hogy jó van, oké. Sun King Avad won't risk it. Mint a Witcher 3. That said, amikor azt nyomtam, azt se lehetett abba hagyni. Mindig belement és próbálta szétszedni az egészet, és itt is ugyanez van. Ez pozitív. It's too bad about Nazar and Wadis. At least Nazar went down fighting. Én is a felét jegyzem meg. As for the Sun Priest, well, no one deserves to go out that way. I'll make sure they're given proper funeral rites. De jó. It's the least I can do. Viszont van olyan, aki megjegyzi az összeset, szóval ide indulni. Szia Virág, szia. Then I wish you luck. The gates will always be open to you should you wish to return. Bár tény, hogy szívesen belettem volna most Pesten és találkoztam a veletek a közönségtalén. De hát sajnos így alakult, hogy majd márciusban. Sun watch over you, Aloy. A nap ragyogjon rá. Köszi. De aranyos vagy. Elnyert trófea. Képzettség.+1. És szintet is léptünk, a 8-as, majdnem 9-es szint. Adhatnám még XP-t, legyen már meg a 9-es szint. Aha! Király! Hol egy ilyen izé? Figyeld! This is the Forbidden West. A whole new frontier. Aha, de király. The coordinates from the spire should lead to Silence and Hades. And just jó lesz ez, most már. A backup of Gaia. It won't be easy out there. The blight, the storms, Regala's machine riders. But I'll have to push through it all. Find a way to fix the world. Sajnos ebben meg kell ölni mindenkit a vadonban. Hé, ez miért van itt a pajzsa, amikor már nálam van a pajzsa? The woman who led the ambush, Regala, had a lot of machines under her command. There's only one other person who has that kind of knowledge. Silence. But what's his angle? Hát kösz, Krisztián, csak nem nagyon betegetetek le már. Edzeni is kellene, tartalmat is kell nyomatni.
kicsit mielőtte. Úrist. Megmásszuk. Az az elsődleges célom most. Jézusom. It worked. Majd működik és pofára esik. Szia. Milyen hülye hangja van. Na. Ilyen maró. Ajánlom a fejlesztőknek, hogy kijöjjön PC-re. Szerintem egy 2 év múlva kijön PC-re is. Hát tudod, PS5-öt is alig lehet kapni. Először gondolom várnak azzal, hogy azért PS eladás is elég jó legyen. Szeretném elérni azt a modig kirakták hírbe Discordra is, hogy van egy olyan achievement a játékban, nem tudom, hallottátok-e. Nem tudom a pontos nevét, de majd tudja valaki, bedobja a cikket a chatre. Van egy achievement, amit hogyha elérsz, akkor elvileg ültetnek egy fát minden olyan elért achievement után. Amerikában, Kanadában, nem tudom, a tökönbe. De ez tök király. Szóval, hogyha megszerezzük azt az achievementet, akkor a világban ültetnek egy fát tószínévvel. És ott leszünk jó pár száz évig. Ameddig ki nem vágnak minket. Ott a lépegető, innen látom. Jézusom. Nagyon részletgazdag az egész. Csószi csemeték. Ja, majd beporzom az eget. Jó nagy gyökeret fogok növeszteni. Ennél nagyobbat, mint most vagyok. Hát te? Hello. If it isn't the savior of Meridian and of my very own operation. Van itt Facebook, vagy hogy terjedek ilyen gyorsan a hírek? Nice to meet you. You know, if it weren't for this one, I probably wouldn't be standing here right now. Oh, nasty business. What the Tanakh did back at the embassy. But everyone in Barren Light is thankful you drove them off. So this is your salvage operation. You won't find a better place to trade machine parts in the West. And soon we'll be trading in more than just that. For too long, the West has been, well, forbidden, dangerous. But what if I told you we could make an armor so tough, so infallible, that you'd never have to worry about survival out here again? I'd be curious to take a look at it. Of course you would. And that's why I've asked my most talented salvagers to find what they need to make that armor. Each of them will present their work to me. The best protection will go on sale to hunters, just like you. Lucky me. Now, if you'll excuse me, I have some business to attend to back in Chainscrape. Larend can take care of you while I'm gone. Can't wait to see what you come up with, my boy. Leave it to me. Szia Gamer Life, It'll blow all the others out of the forge. Ma csak ez lesz, meg holnap is. You have got to help me. Segítek. What are you talking about? Nagyon király. The armor. I made a dozen versions of it, but none of them were good enough. And there are other crews further west. If they make better armor than mine, I can kiss that keg full of shards goodbye. Okay. So you get a prize if Karif picks your armor? A big one. And I finally have the perfect design. I just need the right parts, and fast. So maybe you'd be willing to pick up a contract and get them for me? What would I be looking for? Shell walker containers. Me? Their plating's made to withstand a lot of damage. It'll make the perfect armor. I know it. I think I can handle that. Okay. Thank the forge. All right. We scouted out a herd near here. Here's the contract. It'll tell you everything you need to know. You take the machines down. My people will pick up the containers.
Csak az nem tudom magyarosítva mi. Nick szerint, az nem tudom mi a magyarosított verziója annak. De ha megtudjátok, akkor szóljatok. Konvoj, rajtaütés. Jó. Lassú, nem tudjuk, már egy hete ilyen. Van a hiba bejelentős téma, és szerencsére egyre több magyar néz Twitch streamet, és elkezdtek záporozni a kommentek oda a Telekomnak, hogy szedd be össze magad, mert szar a Twitch és nem tudom nézni, mert telekomos vagyok, és elvileg dolgoznak az ügyön. Most ez mikor lesz kész, nem tudom, de már ezt 2 vagy 3 napja olvastam. Most komolyan megyek segíteni ide is, nem hiszem el, mindig van valami. Hello! Jaj! Aztán! Hallod? Csak úgy lépem a szinteket. Komoly. Lol, közben jönnek elő a problémák, komolyan? Ez gáz. Igen, a Twitch-el volt gáz. Jaj, megint egy mellékmission. Nem, hogy ezeket felszedjük, jó, csak hogy tudjuk a létezésükről, hogy van. If it isn't the hero of the day. Sure, I'm glad you came by when you did. Elvileg csak tutoriát kell megcsinálni. We've been working No Man's Land for a while. I was hoping to get back to Barrenlight by the time they opened the gates, you Nagyon know, megérős a after that játék. embassy of theirs. Seeing as how we almost got minced to pieces just now, I'm guessing things didn't go so well. You could say that. It's not like No Man's Land was safe to begin with. But I didn't think I'd have to worry about this enact the neutral territory. And now, they're riding machines. If you were headed back to Barren Light, why did you stop here? Van pár ilyen pólom. We ran across some ruins nearby. Tervezek is Thought we'd rendelni take a megint, gander, mert find some good kifogytak. salvage. But the place is full of weird red crystals. Can't get through the stuff. So we ended up making camp here. First thing tomorrow, though, we head straight to Barren Light. Should probably send a message to our crew down at Jagged Deep about all this too. Ezek a nevek csorbakatlan. It's a dig site by this big lake down south. Igen. Old world scrap everywhere. Can't miss it. Az viszont érdekes lehet. And that's my cue. A Here. régi világ cuccai. Thanks for helping us out. Maybe I'll get into more trouble and see you around. Well, let's hope not. Kösz az infót. Szia, Koba! I can get it from my stash later. Jó van, lasdu. Jó lurkolás, meg jó gémet. Na, másszuk meg azt a ganét. Istenem, mennyi minden van itt. Komoly, ezek a roncsok.
You see that too? Okay, here we go then. I knew it! Tower! Vannak ilyen... You're going down! Jó, vannak ilyen elbújt rohadékok, akik ránk ugranak. Igen, Maró, össze van kapcsolva. Abszolút tehát nem is javaslom, hogy úgy játszottok a kettő, hogy az egyet nem láttátok, vagy nem játszottátok végig, mert elég sok összefüggés van benne. Karakterek is, történet. Hát az első meg a második rész között 6 hónap eltérés van. Ja, az inventory? Teljesen más az egész. Nagyon sok, maga a képzettségfa is, tehát teljesen megváltozott. Jó, hogy beléptem, mert el kell osztanom a pontokat. Azt mondja, hogy kritikus gyorsítás. Igen. Csapda. Gyorsan helyezhet el csapdákat. Beszivárgó az már 8-as szint. Gépek mestere. Kevesebb sebzés. Túlélő. Gyújtó bogyók többet és gyorsabban gyógyítanak. Ez jöhet. Itt van egy special képesség. Egy pálinkát lehúz húzóra. Arra lennék majd kíváncsi, hogy ezeket a képességeket hogy lehet majd váltani. Jó. Ez kellett. Több bogyó. Aha, legyen a bogyós. Aha. Hát figyelj, most spoilert annyira most nem kapsz, mert főleg ilyen mellékmissionöket csinálgattam eddig. Most meg megyek azt a tornyot felfedezni. Majd hogy megnézzük mekkora a térkép, mert amúgy tehát konkrétan 7 órát öltem a játékba. Tehát volt az előző terület, de az 2 óra hossza volt, akkor 5 óra hossza alatt ennyit csináltam. Ennyit. És így ez a map. Szóval lesznek itt még gondok. És azért annyira nem bénáztam. Egyszer-kétszer meghaltam, de nagyon bénáztam. Szóval, ja, elég nagy a map. Szia, Satás, szia. Satás, bocsánat. Hogy Satás mondok. Az mi a szar? Oh, hello.
Mekkora egy kakadó. Arra kell felmászni, hogy onnan rá tudjuk ugorni a toronyra? Anyád. Mi ez a kakadú, te? Na jó. Kicsit levitt a HP-mat. Az mi? Nem leszünk jóba. Baszki. Halló, merre van? Wow! Toki! Toki, köszi szépen az ajándékszámlót maró számára. Köszi, köszi. Jár a hype és való, hát Isten hozott a kósság táborában. Gyere föl a Discord szerverünkre, kösd össze a DC-t a Twitch-el, és kapod is szabos rangot. Plusz nyugodtan ott az Insta is, kövessetek be Instán is. Ez is fontos. Na, ha jól látom, erre kell felmásznunk itt, első körbe. Szemek az égre. Orbitális pálya. Figure out a way to turn the power back on. I might be able to move things around and find a way up. Okay. Még nem tudom, mit csinálok, de azt nagyon. Jó, azt tedd le. Jók a zenék, vagy mi? There's the generator. Bet that power cell I found can get it running. Pont a cellát.
Helyezzük bele. Oké. Menjünk vissza a tetejére. Let's see what this thing does. Mi a szart kell? Elég para azért. Nagyon komoly. I should be able to get to that tall neck now. Just gotta find the right spot. Looks like I might need to glide onto the tall neck. Just gotta time it right. Oh! Megvan! Király! There we go. Time to override the Nem volt egyszerű. És... Mi? Mi? Ennyit jel... Ne! Ne, meg többnek kéne lennie. Haló? 10-es szint tök király, folyamatosan... Aha. Ja, szóval nem teljesen látod, csak kicsit jobban. Oké. Jó himnusz. Jó. Író lendül. Ez a game. Négy vadászatra. Ez mi? Nyilvető. Legyen ez egynek. Passzív képesség. Elemi düh, azt mondja.
harcos. Jó. Időtartam. Kritikus csapás plusz 25 sebzés. Elég komoly. És pont nincs elég képességem, hogy ezt megtanuljam. Jó. Kell feloldani egy tábortüzet. Jó, és ez mi? Ismeretlen menedék. Istenem, azt sem tudom, mit csináljak. Annyi minden van, srácok. Mutasd a térképen. Az ott van oldalt. De itt van egy másik is, de az... Na jó. Akkor ide jövünk. Ezt meg kell hackelni. Én azt hittem, ő eltűnt. Hello. Én azt hittem, eltűnt, de akkor nem. Doki. Kösz szépen Kristóf számára az ajándék. Szabolcs Kristóf, hát Isten hozott újság táborában. Vigyünk már, ezt eddig nem írtak ki. Ugye ez, hogy mivel gyorsítasz, mivel fékezel. Én ezt nem láttam kiírva. Jár a hype természetesen Kristófnak is. Ops. Oh. Dobott egy lila cuccot. Az jól jön. Jó napot! Hello! Tábortűz felfedezve. Smith, köszi a követést. Looks like the coordinates Silence gave me match that wreckage. Did he install Hades on another Titan? Oh. Ezek az azonosítatlan jelek. Figyelj, te maradj itt, jó? Maradj itt, ezt megnézem magamnak. Doki. Köszi továbbra is keresztapa számára az ajándékszámot, ez már 29. ajándékszám, hívtál itt a csatornán. Köszi. Wow. Azért ez így... wow. It's a lot to explore down there. Wonder what I could find.
Nem normális. Most nézem a missionnek a nevét. A halál ajtaja. Ez iszonyatosan kemény. Oké, köszönöm szépen, hogy átállt a Prime Gaming előfizetésre. Köszi. A Prime Gaming nevében is, és ez 14 hónap már. Köszi a támogatást. Ez egy új fajta Prime, úgy látszik, Prime Gaming. Ezt sem mutatta még így a Twitch. Köszi szépen. Just the kind of place Silence would slink away to. And what was he doing here? Some kind of log. Most of it's redacted. Mennyi info. Ezt végigolvasni, azt... Silence put a lot of work into forcing Hades to talk. Shock. My device is blinking. I guess Silence wants me to check it out. Poor Hades. So cramped in there. No room to think. You can't even speak. Now the processing orb of a Titan, on the other hand, well, you're used to that. But once I load you on that, you'll be so much more comfortable. Until interrogations begin anyway. Hát, söteső. Ez jó pár száz óra lesz. Mindennel együtt. Aloy, consider this message a beacon to help guide you out of the fog of ignorance. Using explosives, I've detached the processing orb from the Titan overhead. A perfect cage for our mutual friend, Hades. In order to render it cooperative. Tell her what we discussed about the mysterious signal that gave you life. Signal meant for me. Signal was received for 7.22 years and ceased. Cannot compromise. Can reboot. But entities will still fail. Back to that, are you? Perhaps you need a reminder that you have failed. So you see, Aloy, Gaia can be safely rebooted. As for where to find a backup, well, you'll need to trot along after me to find out. He thinks he's got it all figured out. Bastard. I guess there's only one way to find out where he moved the orb. Kövesd a gömb nyomát. Oké. Gondolom, ez lenne az a nyom. Well, I better see where this trail leads. Ez tuti csapda.
here I am, following along after Silence like a fool. After he tricked me by rigging his lance to steal Hades. A crazy AI that wants to kill everything. Couldn't just let me do the same thing and destroy it? And now I'm gonna have to put up more of a self-righteous bull. Okay. Szia, Lili. Ki gondolta volna, hogy arra kell menni? Ó, nincs lőszer. Meglepődtem én is. Ó, töredék. Ezért már most elég keményen tolja Aloy, és még nagyon sok képesség meg sincs. Nagyon sokat, szinte alig van meg valami. Na, ott jöttünk át, végig. Vessük tovább a nyomokat. Azért lootolunk is. Silence must be pretty confident he's found the backup of Gaia, but how? Every place I've checked, every lead, they've all been dead ends. All backups purged. So what did Hades tell him? I can refill my pouch with these later. Erszényét, de hát az csak asztalnál lehet növelni, nem? Merchant. Didn't expect to see anyone else out here. Oh there! What's Honora doing this far west? No matter, no matter. I can get you stocked up for the walk. Vagy micsoda? Pengefarka.
Hát ahogy nézem... Aha. -20. Van egy szabad slot, megvegyük. 3,99-be kerül. Ősi karkötő. Ennyi, csak ezek eladásra lehet őket, ha? Ezeket más nem is lehet használni. El is adom. A 894. Megvegyük ezt a ruhát. Úgy érzem, hogy lesz még jobb ruha. Kell majd fejleszteni a cuccokat, most már fixen, mert van annyi úton fejlesztésre. És még mindig a nyom után jövök. Ki gondolta volna? Ki gondolta volna, hogy ide vezet a nyomnak? Okay. Let's see where this goes. Vadborda lehet? Silence used that machine to haul his prize. That must be the orb Silence stuck Hades in. And that door. Looks like a Pharaoh facility. Or a Zero Dawn. Annyira izgalmas az egész, hogy 12 óra 41 perc, 11 másodperc órás ez a játék. Hát ha csak a main szálakat viszed végig, úgyhogy elsőre sikerül, és a dialógusokat nem hallgatod végig, és nem beszélgetsz senkivel, akkor azt mondom, hogy talán lehetséges. De alapesetben én úgy gondolom, hogy ez a játék, ez csak az, hogy a fő sztorit csinálod normálisan. Inkább 30. Én is azt akartam mondani, és az csak a fő sztori. És ott van még a sidequest. Szóval az, ha a sidequestet meg a main sztorit csinálod alsó hangon, szerintem 50 óra. De ez tényleg alsó hangon, és ez csak az, hogy a main story-t meg a side mission csinálod. Nem mész le ilyen tumbokban, nem keresed meg a bedesz fegyvert, meg a pajzsokat, nem csinálsz meg ilyen harcos kihívásokat, amik lesznek majd a gladiátoros, ahol még el se jutottunk. Sok minden van ebben. Srácok, kajáljunk már, egy rohadt éhes vagyok. Mit szóltok? Kajaszünet? Innen folytatjuk? Benne vagytok? Egy jó kis kajaszünet, úgyis már leúszunk 3,5 órát. Én azt mondom, hogy kajáljunk egyet. Rohadt éhes vagyok amúgy is. Ja. Szóval most kajálok, és aztán innen fogjuk folytatni. Fixen. A harmadik résszel, mert ez már a harmadik stream lesz.